2 percen belül a Steel of Rare-ot event. Az előző heti eventről sajnos videó nem készült, mert külföldön voltam. Hamarosan hosszú videó, képekből áll, utána meg ilyen kis nem podcast, hanem ilyen megbeszélő videó, vagy hogy mondják ezt szépen. Úgyhogy elmondjuk, hogy mik történtek, hogy milyen képet, milyen történetet kötünk. Attól függ, hogy még anyukám is lehet bejön, de szerintem ő ennek nem szeretne részese lenni. Még egy külön szó, míg elkezdődik az event ő felségéről. Erre mit mondjak? Téged le fognak 2 napon belül tiltani miattam, szóval tök mindegy. Hogy kopizzam róla, mikor azt sem tudom, hogy ki a Brant. Nem akarok káromkodni. Honnan találjam ki, hogy ő ki? Ezt magyarázzál nekem valaki. Indul az event, bejön egy a Duels Machine, ami annyi lesz, mint egy párbaj. Tehát egymást felajánlottok brérötöket, és egymását kell lopkodni. Aki egy időkorláton belül, aki többször ellopja a másik brérötját, az megkapja. Utána átdob public server, és 30 szekund lesz másodperccel ugye kilépni. De ennek az 1 perc. Szuper. És ez az a baj, hogy ezt enélkül is meg tudjuk csinálni, csak a publicot nem. Megfogom, feljön valaki, most nem mindegy ki, mert hány százalékon van a talón? 68. Lehet megnézzük. Én nem vállalom mennyiskét kisekuntam arra, hogy most én belépkedjek, de nem látjátok, hál' Istennek, hogy mi történik. OBS az hamarosan be lesz állítva, szóval sokkal jobb lesz, majd lehet felirat, és lesz a képen csak. Nincs sok kedvem, 3 hét külföld után szerintem nem mondom azt, hogy én jövő hétre be fogom állítani. Gyönyörű hely volt TikTokon, nem szólok rá, kezdődik az event. Hívom kisekuntat mindjárt fel. Hi everyone, hello. Nagyon szép hely. Gyönyörű, visszamennék. Shanghai-ról akartam videót csinálni, nem lesz, mert én megutáltam Kínát. Úgy lehetett volna menni Új-Zélandra. Shanghai, Hongkong, Doha, Dubai. Mi meg sikerült a Shanghai-jal megcsinálni. Én életemben... Mi a fasz az lesz? Életemben nem fog többet... Én életemben nem megyek többet Kínába, velem konkrétan úgy megutaltattak Kínát, hogy ez hihetetlen. Hagyjuk, majd arra is lehet kitérek külön videóba. Felhozom köszönöm, ez mi? Beírom ezt mondjuk, nem látok semmit. Work and send it back to private people. Jó, nem érdekes. És önnek is köszönöm, aki írta, hogy a Rivals, a Brookhaven beírta, de Rivals, mindegy. Hogy be kell állítani, megnéztem, én nem találtam róla, de amúgy én eltalálom az embert, csak az a baj, hogy a videó rosszul adja át, mert kb. 6-8, direkt nem fogom ezt kimondani, amit akarok. 6-8 órás felvételekből én nem azt fogom. Valamikor ugye egy picit is kivágok belőle, mert befagy a játék. Mi a... Lucky block. Oké. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Nem tudom megvenni. Lucky block. Azt a rohadt. Ne dob már el! Fuck you! Megvette? 3. Jó. És írogat a Duelsről. Engem nem érdekel a Duels Machine. Most megint tripi-tropi. Hát komolyan, mikor kellett ugye előre, szoktam mit csinálni, Rebirth-öt előre veszek. Hogy előre megszerzem. Köszi, szia. Hát mikor kellett volna előre, hogy elragdosom, akkor nem szónolt, és úgy kellett lopja konkrétan kisekuntommal. Táncolj. Tung. Nem fog amúgy, de most izén lesz, mert kipróbáljuk és akkor mondtam. Lehet videóban. Ugye nincs sok ilyen lucky blokkokat. Jó, ezt az új Year, ez kiment? Kiment végre a New Year Machine! Végre.
Ezeket gyorsan nyissuk ki, ezt utána megnyomjuk tovább. Vasárnap vagy hétfőn lesz videósztéktekon, és nem biztos, hogy annyi minden szopnivaló van, nem bocsánat, meg Lucky Block. Annyi minden van, hogy nekem most a videóvágás marad leghátra. De hogy le tudok kérni, leülök és megcsinálom. Lucky Block. Azt ennyi. Hát nehogy már egy Lost Lucky Block. Jó. Los Lucky Blocks. Csak nem... Ó, körszet fog lejönni! Los Lucky Blocks. Anyós! Los Lucky Blocks. Persze, Lost Lucky Blocks mindig kell. El kell adni valamit. Ja igen, ezt ne kérdezzétek, hogy hogy nyitottam ki. Beléptem valamelyik reggel, mondom, hát szétnézek, ugye Brazemet rendbe rakni körszerűs event után. Fú, hagyjál már. És akkor érzem, hogy mi a... Volt ugye 3 spiram. Akkor így nézem, hogy mi a... franc? Fú, én csak oldalt fogom megvenni. Hát, és mondom, hogy hát... Slap. Hát... Jó az úgy. Le arról. Lehet nem kellett volna. Nem hallottátok, hogy mennyire utálom, még azzal lesz jó, de ott rohadjon meg. Körszettem, nem erre kell a körszed Lucky Block. De 5 millió körülöket meg akarom hagyni. Majd ki akarom próbálni a duelsz, akkor az már jó lesz duelszbe. 8 millió lost törtesz? Ez tök jó. Hát nem tök jó, csak majd... Anyás. Most itt nézem a külföldi videósnak, és itt látom, OP, jó, nem érkez. Ez is tök jó legyen. Hát gondolom mennyi. Azt kösz, nekem WC-re kell számolniuk. Esélytelen, na mindegy, megoldom. Várj meg menni. Jött be egy új Braille-ot, amire én nem vagyok kíváncsi. Semmi, szuper. Jó. Mi? Oh, guys, mi? Szuper. Oké, nem erre kell annyira engem most. Fishing Road. Köszönet! Én ilyenkor meg fogom venni. De régen horgásztam, én még éppen nem sorgáztam. Belula Beluga. Crabbo limonetta. Nem biztos, hogy körszedbe jön le amúgy. Így szokta csinálni pedig. Körszedbe lerakja. Na mindegy. Úgy sors, és aztán hagyom a horgászatot is. Nem is kedvem hozzá. Pont kisekuntat volt ugye, tehát az összes bűnösem át volt éve nagy a kuntra. És nézem, ugye rakom vissza, és akkor ugye kisekuntal lopom. És akkor így hallom, hogy money pagi. Közben zene ment a fülembe, és rosszul hallottam, amikor 25-ot raktam, mondom, money pagi. Hol le van? Sehol. Ilyen worksüket. Meg mindig van number eye. Inkább ezt nem mutatom. Két talperiferó. Beluga. Nem kell. Gyere, beszaladlak. És ez is így átdob publicra. Nem ajánlom a publicot senkinek sem.
Azért nem marom itt hagyni a gépet. Mert ha bármilyen, akkor jön. Ekonomin utaztam, hagyjál már. Sajnos nem biztos, mert úgy utaztam volna. De bugos, meg ez az ugrás, hát ez... Hagyjuk inkább. Jó van, kettőt ekonomi. Ó. 15-szörös le. Gyere! Ez mi? Jaj, ez. Majd visszanézem videóban, hogyha elment egy OG. Nem ment el. Jó, az már röhögni. Elment egy OG. Jó. Lesz hozzá pár szavam. Shortsba. Kirakom, hogy én mennyit szopok ezzel. Hogy mire én be... Jaj, de megijedtem, ezek tartani dinozaurok. Be lehet még menni be. Sokkal jobb itt bent lenni amúgy, mert legalább látod, hogy milyen, de nem tudom megvenni. Szemmi nyomjál már egy OG-t le. Mi a franc? Lebuktál generating AI-ja. Cocofanto elefanto. Mennyi, aki már rák 3-szor letett. Ja, jönnek már mitik lucky blokkok. Beírod, felmegyek, hogy jön loss. Vagy admin, akkor. Beírod, amúgy régen ezeket is megvettem. Admin. Még jön egy, akkor felmegyek. Kezemre ráteszem az ebetűt, azt lehet látni, pörkészre mondom, rányítom. Menj ma! Még egyszer ellöksz. Letiltom a crab game-et az egész játékot. Lucky block. Los lucky blocks. Los lucky It's spawn time. Imádlak, Szemi, tudod? Pipi kivi nem kell. Már kinyitom, hogy sok jön meg. És be lehet ide menni, csak hát egy módszerre. Nem gondolom, nem így. Több rétet nézem, hogy már mennyit kivetszem. Elefántot tudsz spawnolni? 1600-ot! Csak hogy melyik elefántra gondol? Ne bukjak, ki kimegyek innen. Van izé. De a cursor is van. Na mindegy. Nyitok lucky blokkot úgy. 15-szörös lakom van, meg Franz boost. Nem szoktam odafigyelni, de amúgy sem szokok próbálni. Pedig nem jött le event, szóval... Régen mindig úgy volt, hogy le kellett jönni eventnek. Neki elkezdett kezdeni az eventnek. Úristen, de bírom az ilyen videókat.
Jézus Mária. Szemi? Oké, vagy így valamit bevettél? Te bevenni valamit event előtt? Szerintem, hogy ez felé hajlasz. A manóra. Elkendő az eventnek. Meg mi írek 150 000 darab Skibidi Toilet. Ez fejreállok. Nagyon sokat spawn. 50 millió, hát abban hogy nem vagyok benne? Meg milliárd szerverek van. Szerintem screenshot. Hát annak fogok megölni. Elő kell szedjem a game bart akkor. Vagyok. Na téged nem keltelek, te nem vagy OG. Hát ha meg kapott TT, meg én sem kaptam. Ami eszembe, hogyha lett volna valami fuse a Duels helyett. Beláldoznám. Nincs event amúgy. Brazil van. Gyakorlatilag itt le kell jöjjön. Beállítom ezt így ide, hogy ne hangosan beszéljek nektek se. Azért 100 valamennyi megtekintést elért az a videó. Kommentelt a kedves Lillácska. Lagrandéből spawn a 100 000. Gyerekek, Szemi, szedtél valamit event előtt? Mert nekem nagyon igen felé hajlasz szerintem. Ez rohadt durva event van. Legalább lejönne. Akkor esküszöm azt mondom, hogy megérte feljönni eventre. Mert az előző event, a körszeres event. Még az a baj, megértem. Még az a baj, én még modetben nem láttam, hogy milyen a körszerbe, és hogy videó végén megnézhetjük. Ugye event végén. Én meg leálltam, kirakom, stb. Na, sok idő meg lesz. Piccione macchina. Nézzek máshova is. Alright. Szóval. Ugyan ne szívesen, mert lesz volna 1600-et. Na, hogy azt mondta, hogy elmész innen. Nekem 15-kor ne hagyd ma abba az eventet. Még az elején úgy kezdett, hogy 45 perc. 1 óra, 45 perc, 30, most egy 15 perc. Oké. Lagrand az 10 vagy 25 millió. Garama Madonna. Figyelj! Szedtél valamit? Jézus, spawnolja. Garamán nincs eventje. Kis eventje, értitek, hogy evente miért strawberry van. Maradjak itt, vagy maradjon meglepetés, maradjon már meglepetés. Ami szerintem 2600 ennyire nem lesz le. Lucky record. Hát... Azt kell 16-kor abba hagyod, azt akkor... Ezt nem értem, na mindegy. Itt ne hagyj minket, jó? Ott az ide alul lehet megnézni. How many dragons? Több minden szerver. Every servers. Ezt írt ki, létszik. I'm spawning. Közben megy a taco. I am spawning every server. Dragon Camellon. 500 dragon. Akkor az everyvel kicsit mellé lőttem, de majd leszpawnolhatna, tehát hogyha ő tud, akkor is nem spawnol. Majd akkor holnapra azt fogom nézegetni, hogy hány... Facebookon ugye néztem, hogy amikor ugye volt a Skibidi Toilet, leszpawnolt, ugye? Több emberek kimit ad érte. Holnaptól elkezdődik. Cerberus. Ja, ez az új Cerberus. Ki nem ekkora hó esett, arra kíváncsi lennék. Nálunk ugye külföldön voltunk 35 fok kint, Új-Zélandon. És akkor ugye jó, hogy nem ültetem. Én meg visszajövünk a térdigérő hóba. Ama. Hát, persze. Minden jó.
De eddig jó volt. Unokatesom még a traktor. Ugye először. Good luck. Why? Good luck. Aztán őket raktuk, és láttuk, hogy mi van, hogy akkora hó van, mint a franc. Meg majd bírom az ilyen videókat. Nekem lejött az összes... Nem jött le, mert nincs esélyre. Van. Hát nem mondok, mert lett volna amúgy rá, de... Most nem leszek köcsök holnap azt kirakni raktak. Lejött egy Dragon Command. Megvan az összes OG. Figyeljetek! Tényleg van az egész OG-val a base-em. Mert megcsinálhatnám. Megtehetném én is. Ez beszedett valamit. De legalább akkor ide spawnolnád. Six-7 is tök jó lenne. Kisekunt rád baszom. És jó van. Az ilyen átbeszélő videó az lesz, hogy kirakom a képesírót, azt pedig majd átbeszéljük, hogy mi hol történt, stb. Valami olyasmit terveztem. Azt lehet egyedül fogom csinálni, anyukám nem jön, de... Én szeretném, na hát... Ő is jobban tud valamit, mert ő lehet jobban hallottam, mert angolul beszéltek, én már nem tudok perfektül angolul. Jaj, tudod mit? Tudod mit csinál? Bannol le mindenkit. Nekem jó. És körülbelül 900-eket értettem, amit beszéltek, csak na. Jó, van olyan unokatesóm, akik ugye kintelnek, van 3. Az egyik úgy beszél, mi van? Ugye nem annyira... melyiket van? Every service. Hú, már hallja. Lucky block. Na, erre kezdi Lucky Block-ot. Los Lucky Blocks. Nekem izé kell. Los Lucky Hallottad már? Hallottam olyanról, hogy Lucky Strawberry Elephant every server. Hallottam olyanról? Na, nekem az kell. Lucky block. Faszom, mint neki csak mondtam. És csak mondtam elbúcsúzat, úgy láttam, már lemerült a talom. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Azt meg mondom, hogy van értelme. És ilyenkor szokta lerakni az úgy is, hogy az is... Los Lucky Blocks. Lucky block. Spawnolj már legalább valami... Hú, csak azt nem mondom, hogy Nuggerit, mert 2 perc, most nem fog spawnolni. A base-em tele van Lucky Blockkal. Nem vettem meg mindent. Mit level? Koncert. Mondom, Strawberry every server. Period digital, azt hagyjuk meg a szóban. Hány kapitán a móbil? Hát, mint every server. Úgy itt, amit kiírja a szerver, vagy nem írja ki. Ezt most sem tudom. De szeretném amúgy megtudni. Valaki ad ingyen OG-t. Nem adok érte róla semmit, de adjon ma valaki OG-t. Kommentbe lehet írni. Bármit ott tudunk kirogatni. Los Crucera Chess, tök jó. 3 sáv, 12-es lak.
És előre mondom, nem nagy a konta fog bemenni, hanem kicsivel. És az is üres lesz. Max lesz rajta egy 20, amikor nem fogom retenni. 30-kor vagy 23-kor ne hagyd már abba. Kérlek. Eddig meg tudjuk nézni a moddodat. Legalább annyi. 50 skibidi. Gyerekem, te meghűltél, vagy meghűltél? Ja, el kéne induljon a Strawberry-nek, vagy a Strawberry-nek a Skibidinek. Elindul, akkor elvileg van esély lejön, de még akkor sincs sok. Hát, ha meg nem látom semmit sem. Na! Hát ott van, hát egy perc. Ja, ez már nem az. Na van. Tralalelo tralala. Fú, a tralelo, de már. Azt tettem mondani neki, ki a tralelo? Egy béznit kapott tőlem. Szóval elég legyen. Nem lesz ebbe Skibidiből se semmi. My base, igen, lesz ponatnak. Mama, mióta ígér, sosincsen. Oh. Mi a? Elég laggos. Bisonte Jupiter. Ez csak izének kell indexbe, amúgy. Bisonte Jupiter, nekem ez meg se volt. Na végre, amúgy most így őszintén. Nekem valamikor sikerült megcsináljam. Hát a szemébe ezt lefotózni, amúgy azt akarom. Hol tudtam azt megcsinálni? Rögzítés. Megvan. Lopjuk el még, hogyha benne van. Másikat. Bisonte Jupiter. Hát figyelj, személy ingyen adol OG-t, hát meg ez pont nem. Amúgy elvileg ingyen adott. Szóval bárkinek lesz sponolt kommentben, ingyen elfogadom. Igen. És előre mondom, hogyha valaki most direkt azért befogadon egy OG-n, azt fogom látni. És esküszöm, hogy tényleg ez megtörténik, hogy valaki ad egy OG-t, vagy bárki átver, videóra lesz az egész véve. Csikletéra, please! Életemben csikleterem sem volt. Pá. Meg azt tényleg oda kéne állni, mert ezt nem fogod hallani. Alejjem. Csikletére, bicsikletérjéne. 3 is kezdhetünk. Innentől kezdve csak a nyissuk meg én. Fishing rod. Kipörgetjük, hanem már nem fog csikletére jönni, már le lesz spórolni egyszer. 1,2, 12 és 300. Ez oldalt kiírés így nagyon nem jó. Nincs tényleg lucky block, vagy lucky feelingem. Mondom, gyerekek, ha ez nem szeret semmit, kiugrok az ablakon.
Mi? Nem tudom, ez a 3x3 mit szeretné jelenteni. Trippi troppi troppa trippa. Trippi troppi. 3. Ott van. Akkor csak lejött. Meg nem fog, mert hát mennyi lakom. 50 darab. Akkor úgy kéne spawnolnia, hogyha persze úgy csinálja, hogy minden szerver... Jó? Minden szerver mindig egy darab spawnol, nem 2 és semből. Tehát strawberry-t spawnol, miau spawnol. Akkor 2 nem kéne. És akkor itt talán van esély. Akkor amúgy úgy kéne, mert úgy nem kocsogság, és akkor szerintem nem jutna minden szerverre, még úgyse. Én abban nem jutna minden szerverre, benne lennék. Rain Lucky Blocks. Személy! 29 van. Skibidi Lucky Block. Ezt kéne eladni. Nem lesz majd holnap megcsinálom reggel, mert fel kell. Én nem mielőtt megkajolni, addig azt még majd rendbe rakom vissza. Jézus Mária. Lucky block. Nem vagyok rajta kíváncsi. Los lucky blocks. Azt a büdös. Los lucky blocks. Los lucky block. Los lucky block. Van esély sokat fogok kapni. Hát az nem sokat, de... Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Hát legyen akkor tele a bézem, nem? Lucky block. Tele is lesz. Lucky Bele block. egyet akarok megmondani, többet nem szokom. Szerintem, hogyha nincs itt tele már a bézem, akkor... Billió dragon! Hogy ennyi van a világon, vagy spawn, ezt most elfelejtettem végigolvasni. Ha most majd... Nem tudom, az abban visszanézni, csak a hagyom. Hány perc? 32 van. Fogunk egy papert, azt felérjük. Ezt szoksz pomi. De meghűlt! De legalább akkor bele is jönni. Bármilyen ingyen secret-et elfogadok meg. És így csak mondtam, megyek felőre, mondom, szóval nem tudok kapni. Friendeket is, hogyha SOS. Meg azt úgy szoktam, és lehetőleg bizony csinált már amúgy priváton, ha már akinek van. Én senkit nem veszek be a priváton, azt előre mondom. Ne akadik nyitogatni. Nem jön semmi. Halljátok mi? 10-szeres luck. Most róla csak 4-szeres beadva, még 2 órára szokta. A duónak nincs értelme. Ez a skibidi. És tudom, annyira értelmezi hirtelen, mert rohadt fáradt. More snap. Igen, meg utána egy lucky block traininget. Meg every servers, minden OG. What the fuck? Nem hallottam egyszer 2 fülem a zenét. Jön már!
Elfogadom az OG-t majd. Meg Secretet. 50 és 100. 50-től bármeddig fölfele. La cucaracha. Hú, de megijedtem. La cucaracha. Halljátok, azt hittem, izé van, mert ment közben az event. Ha jól láttam, de nem, lehet nem. Igazából csak azért rakogatom el oda magamnak, meg kell majd. Ötven percre ne rakja be, ma most leszek itt. Ma 50 percig, szóval ne haragudja. Nem berakja, berakja. Ma mindegy. Nem mondjuk, hogy te kaptam volna benne valamit. Mindegy. Mert nem köszönt el, vagy én nem láttam. Ez még jó lenne, ha nyomnánk egy 2 órás vonatot még. Pluszba. Mondjuk azt azért... Ja. Azt kellene megcsinálni, hogy van olyan sok személy spider innováció. Személynek hívjuk. Még én jobbot se szoktam. Nem fog dual-szezni, maximum egy-öt videóban már téve, hogyha beleegyezik. Hétfőn megbeszélem vele, hogy... Szoszi. Megbeszélem vele, hogy esetleg kipróbálnánk ezt a dual-öst. Csak talpadi fel, meg ilyenekre fogunk játszani. Oké. Hogyha valaki ad Secretet, vagy csak kérdezni akar valamit tőlem, bármilyen játékkal kapcsolatosan, leírjátok, hogy hol, neveteket, ezt meg... Már mindjárt megmutatom azt nem fogom megmutatni. Jó, mindegy, leírjátok, hol akartok beszélni, kész. Itt csak írogatás. És hogyha adtok OG-t, benne lettek videóba, arc, nem csak skin vagy valami. És hogy vagyok? 1.45. 2-től, hát fél 3-tól mondjuk azt. Szerintem 8-ig írogathatok, figyelj. Rám. Bárki OG-t ad, OG-t ad, akkor azt hamarabb figyelembe fog venni. De hogyha átcsesz. Amúgy előbb csak utána fog felmenni, azon meg nem lesz semmi, szóval úgy verhet, ahogy csak szeretni. Majd most azon gondolkodok, hogy lehet, hogy nem láttátok azt a kommentet. Na majd bemásolom a videó alá. Hogyha olyan van, akkor lássátok, hogy mire van szó. Felolvasom nektek, hogyha nem láttátok. Ne kopizd rólam. Na hát ez az eventes volt. Szerintem menjünk át, nézzük meg a modderöt. Ezt ennyi. Legalább ebben ingyenes. Van olyan mondat, ami 4000 Robux volt. Modded gondolom. De ez valamilyen nagyon rossz modded volt, tehát én olyanra gondolok, ami feltett ilyen.
Zsírszon nullás. Hát akkor La meg... grande Mert gondolom tart az event. Lo strallalero. De amúgy cursed base-re vagyok beállítva. Elvileg ez a base cursed base. Gingerbread-et pedig szépen betöltött. Na, nem mindig fehér bízom. Na, miáó, tessék. Ez nulla, ez a bezény előre. Ez modded, ne jegyen meg senki. Most eljátszom a izét. Én valahogy ki lehet kapcsolni. Azt kapcsoltam ki, amit ki akartam kapcsolni. Lehet, azt kapcsoltam ki. La vacca Saturno Saturnita. Mert a vakka így nem jön le. Cicleteira bicicleteira. Várunk, hogyha lejön meg a szikret, akkor nem az old, eljátszom az ilyen izéket, az ilyen AI videókat. Lehet, jól kapcsoltam közösen. Ballerino Lololo. Nem jön semmi. Visszakap Ballerino valahogyan. Lololo. Gondolom ez még nincsen kapcsolva. Tractoro Mindegy, dinosauro. hagyjuk. Akkor én szerintem el is köszönök tőletek, köszönöm, hogy megnéztétek, kommenteket videó alá várom, bármi, stb. Bármivel kapcsolatban. Bármivel igazából. Köszönöm